Hát jó estét kívánok! Azt hiszem, mindenkinek furcsa, hogy most kiállok ide. De én megígértem, mikor meghallottam Farkas néná, a tisztelt polgármester úr, milyen gyönyörű, ezt tud énekelni. Na mondom, most az egyszer meg fogja mutatni nekem is, hogy milyen szépen énekel, az hát ha megszavazzák az aranylemezt majd nekem. Igen, az előbb, hogy nem fog énekelni. Hát én énekelnek, mondd. Azért most magam eléneklem azért, mert volt egy nagyon szép kis kutyánk, azt elvett egy nagyon szép kis tót, ez egy kis négy verszakos, de ezt mondom, most eléneklem. Ami öreg bogri kutyánk, ki szokott a falu végre járni, meg megáll a keresztútnál, minden este valakire várni. Jó pár éve van már annak, hogy hű gazdáját idáig kísérte. Azóta is minden este kiballog a falu végre érte. A mi kedves bodri kutyánk még mindig a falu végét járja. Jönnek-mennek az emberek, de hű gazdáját sehol sem találja. Jó pár éve van ma... Elnézést! Valahol a dokkanyarban piros vérét idegen föld iszta. Gyere haza, bodri kutyám, a te gazdád nem jön többé vissza. Elnézést az eltévedést, csak most tegnap kapom. Ha barna kislány, sétálgat el alatta. Állj meg kislány, barna kislány, egy szóra, én leszek a szíved vigasztalója. Nem állok meg a polgármester szavára, nem leszek a polgármester babája. Van már nékem a csapatjába egy szép legény, kit nem adnék polgármester úr magáért. Hello!